Köztudottan köt valami furcsa kötelék Mike-hoz és a néma barátokhoz. Képzelhetik, mekkora öröm volt számomra, hogy nemrégiben találkoztam egy kamalduli szerzetessel, virtuálisan. Régi tervem volt ugyanis ellátogatni a szlovák-lengyel határon fekvő Vörös Kolostorhoz. A hely ma a vadvízi kalandozók mekkája, de engem nem ez érdekelt. Červený Klaštor, azaz Vörös Kolostor, Lechnic település részének a neve. Az itt található egykori kartauzi, majd kamalduli kolostorról nevezték el, amelyben ma kiváló múzeum működik, és ötletgazdag kiállítással mutatja be az egykori szerzetesek életét. A ma Ausztriában található Lánzsér, az oroszlányhoz tartozó Mike és a szlovákiai Zoborhegy mellett ez volt a negyedik kamalduli kolostor, ami a történelmi Magyarországon jött létre. Egy Ciprián nevű szerzetesnek különös legendája kötődik a helyhez, ahol 2010-ben mozifilmet is forgattak a repülő fráterről. Az általam forgatott kis filmet még idén közzéteszem a csatornámon. És nem csak ezt. Ellátogattam ugyanis Kassára, a Dómba is. Ott nyugszik II. Rákóczi Ferenc fejedelem és édesanyja Zrínyi Ilona, mellettük pedig oroszlány falu alapítója Eszterházy Antal. Magasztos érzés volt a kőkoporsók előtt állni és felfedezni az altemplom fölötti kápolnában Eszterházy rodostói sírkövét. Erről is készítek egy kis filmet, érdemes lesz tehát a csatornámat figyelni a következő időszakban.